Két napon át tanácskoztak az országgyűlés tavaszi ülésszak előtt a kormánypárti frakciók Balaton-Almádiban. Kocsis Máté, a Fidesz frakció vezetője azt mondta, Brüsszelben továbbra is számos bevándorláspárti javaslat készül, és erről szerintem minden magyarnak joga van tudni. Szerintük a májusi EP választások is a bevándorlásról szólnak majd. Az európai parlamenti választásnak az is tétje ebből következően, hogy azok a pártok és vezetők legyenek többségben az Európai Unióban, akik nem akarnak több migrációt. A képviselők tárgyaltak az úgynevezett családvédelmi akciótervről is, amelynek fő elemeit Orbán Viktor jelentette be vasárnapi évértékelő beszédében. Nagy örömmel üdvözöltük a miniszterelnök úr bejelentését a családvédelmi akciótervről, amelyet a leginkább nagyvonalú támogatásnak érzünk az utóbbi időben. A 7 pontos családvédelmi intézkedés csomaghoz 4 törvényt módosítanak, változtatnak az adótörvényeken, az egészségbiztosítási törvényen, a munkatörvénykönyvén és a jövő évi költségvetési törvényt is érintik majd a tervezett változások. A Híradó kérdésére Kocsis Máté azt mondta, a módosítók még februárban az országgyűlés elé kerülnek. Arra kértük Novák Katalin családügyekért felelős államtitkárt, hogy mielőbb nyújtsa be ezeket a törvényeket. A frakcióvezető kérdésre azt is mondta, számítanak rá, hogy az ellenzéki pártok az országgyűlés utolsó ülésnapjához hasonló akciókat szerveznek majd most is. Nem fogunk felülni a provokációnak, szerintem hibázik az ellenzék, ha azt várja, hogy hagyjuk magunkat provokálni, illetve hogy partnerek leszünk abban, hogy az országház épületét ilyen célra használják. Decemberben az ellenzéki képviselők elfoglalták az elnöki pulpitust, majd sípoltak, így akarták megakadályozni az úgynevezett túlóra törvény elfogadását. Az ellenzéki pártok már korábban jelezték, hasonló akciókra készülnek tavasszal is.